Egymás mellett parkoltak a feldíszített traktorok a Máté Szalkai Baross László mezőgazdasági technikum és szakképző iskolájának udvarán. Az intézmény végzős diákjai rikító sárga pólóba öltözve várták, hogy a volán mögé üljenek. El is indult a konvoj, ellepték a mezőgazdasági gépek a város utcáit. A tanulók szimbolikus felvonulása azt jelezte a Sárgulás nevű rendezvényen, hogy az utolsó heteket töltik a középiskolában. Szeretnének elbúcsúzni ilyenkor az iskolától, a várostól, a nevezetes helyektől, és talán mondhatom azt, hogy azért is sárgulás ennek a neve, mert ugye hát nagyon régre visszanyúlik már ez a hagyományőrző tevékenység, mert talán megérnek, mint a búzakalász. És így a nagybetűs életbe ki tudnak menni, tudják hagyni a mögöttük az iskolát, a szakmai tudásukat tovább tudják kamatoztatni esetleg egyetemen, főiskolán. És talán ez is fontos, hogy lássa azt a város, lássák az érdeklődők, hogy igen, itt élet zajlik ebben az intézményben. A Baross iskolában 3 és 5 éves képzésekre jelentkezhetnek az általános iskolát befejező tanulók, a mezőgazdasági technikus, a mezőgazdasági gépész, a mezőgazdasági gépész technikus, a kertész, valamint a gazdaszakmákat oktatják az intézményben. Az iskola célja, hogy folytassa az elmúlt jelentkezési időszakban megkezdett tendenciát, azt, hogy évről évre többen válasszák ezeket a területeket. A számok az iskolában az elmúlt évhez képest hál' Istennek növekedtek, majdnem a duplájára emelkedtek a jelentkezések száma. Nagyon kiemelkedőnek bizonyul a gépészet technikumi terület, ugyanakkor a gazd és a kertészeket sem kell félteni, tehát ez a 4 terület, amit mindenképpen preferálnak. Tény, hogy egy picikét visszatartja az embereket az, hogy mezőgazdaságról van szó, ugyanakkor én bízom benne, és látom azt, hogy fejlődni fog ez az ágazat, és egyre több jelentkező fog az intézménybe jelentkezni. A Máté Szalkai Baross László mezőgazdasági technikum és szakképző iskolában idén 3 osztály fejezi be a szakmatanulást.